Nagybai Szántó Orsolya vagyok, a Jannus Pannonius Tudomány Egyetem 2. számú gyakorló általános iskolájából jöttem. 4. B osztályos vagyok. Egy verses mesét fogok előadni. Zerd Zoltán, mese a legokosabb nyúlról. Egyszer volt, hol nem volt, túl a hegyen, túl a réten, egy kis erdő közepében, az erdőben egy tisztáson, fűszálakból vetett ágyon, ott, ahol sosem járt ember, s egy farkas a polgármester, ahol ezer róka túr, ott lakott egy kicsi nyúl. A kis nyúlnak háza nem volt, szeme kettő, orra egy volt, hosszú füle, kurta farka, semmi furcsa nem volt rajta. Egyszer volt, hol nem volt, egyszerű kis nyuszi volt. Szarvas és őz jó barátja, minden madár jó pajtása. Így éldegélt békességben, a kis erdő közepében. Így éldegélt, amíg egyszer meg nem halt a polgármester. A bölcs farkas, s eltemették, megsiratták, megszerették. Az állatok összegyűltek, egy tisztásra települtek. Éjjel-nappal tanakodtak, polgármestert választottak. Róka mondta, róka legyen, szarvas mondta, szarvas legyen. Őz kiáltott, őzön a sor, teli faág, teli bokor, madár ült minden ághegyen, s kiáltozta, madár legyen. Addig tanakodtak, a végén majdnem hajba kapta, míg egy nyúl szólt, most az egyszer nyúl legyen a polgármester. Erre elkezdtek kacagni, nem tud az már csak szaladni, az árnyék is megkergeti, úgy megijed, hideg leli, ha ág zörren rögtön szalad, vagy meglapul a fű alatt. Most legyen okos az ember, ki lesz itt a polgármester? Szól a bagoly az ághegyen, az a fontos, okos legyen, akár bátor, akár gyáva, ész legyen a kabakjába. Aki becsapja a rókát, az kiállotta a próbát. Rajta szarvas, rajta őzek, lássuk, ki lesz a legbölcsebb. Ki fog győzni az észtornán, ki tud kifogni a rókám, előbb az ősz került sorra. Ide figyelj, ravasz róka, felhők közt lakik az égen, sohasem járt erdőn réten. Mégis ő növesz fűszálat, zöldbe borít, bokrot ágat. Nevet csak ezen a róka, ez aztán a nehéz próba. Jobban tudom, mint te magad, mi volna más, ha nem a nap? Most a szarvas került sorra. Ide figyelj, ravasz róka, nincsen lába, mégis szalad, te mégis egy helyben marad. Megint csak így szól a róka, ez aztán a nehéz próba. Jobban tudom, mint te magad, mi volna más, folyó, patak? Most a kis nyúl került sorra. Én aztán megfoglak, róka, nincsen szárnya, mégis repül, fákon, bokrokon hegedül, ha nem repül, nincsen sehol, de mégis csak van valahol. Nincsen szárnya, nincsen lába, mégis a világot járja. Törés a fejét a róka, ennek a fele sem óka, hiába no, nincs fele, mondd meg, nyuszi, hogy mi lehet. Szól a nyuszi, figyelj, róka, hogy mi lehet, mi más volna, ismeri a nyás a tél, mi lehetne más a szél. Kis nyúl főzte le a rókát, ő állotta ki a próbát. Az erdőben akkor egyszer nyuszi lett a polgármester. Egyszer volt, hol nem volt, egyszerű kis nyuszi volt. Hosszú füle, kurta farka, semmi furcsa nem volt rajta.